Antti! Ha? Antti! Hát ez nagyon vicces. Hogy van ez? Antti! Hogy is van ez? Ha? Hogy van ez? Antti! Jaj, igen. Kocskázol? Gyere, bújj bele a kamerába egy kicsit. Gyere. Így, pakoljunk, igen. Gyere. Gyere. Na gyere, úgyse adom oda a kamerát. Úgyse adom oda. Nem adom. Ott is vannak dobozok. Ebből. Bebi, és azt hogy csinálod, hogy... Olyat tudsz? Hogy csinálod azt? Hopp. Hogy csinálod azt, hogy... Tudsz te olyat csinálni? Hogy... Muti. Hé, táncolj! Na mutasd ezt az igazi Nikó táncot.